Roberto! Bolondja. Az utolsó órátok. Gyufával. És ütött már. Gyere akkor, azt mondja. Már mindjárt repültök, Laci. Meddig tervezitek? Mit? Meddig maradtok kint? Az Attila az nyárig. És te? Februárig. Legalábbis reményem szerint. Az üres, hogy megtalálta. Nem tudtam dolgot vágni. De nehogy kienged a kuplungot most, bazd meg, egyesbe. De az a mányája, minden pillanatban visszabassza egyesbe. Ezt elfelejt, ezt 30-nál csinál egy ilyen. Bolond. Még egyszer! Roberto! Te bolond! Az most már le van ám az a 70 000. Na adta nekem a 100-at, vagy mi? Jó. A Matyinak adtam 100-at, meg az Attilának 100-at. 200 forintot csak kiraktam. Egy forintom nincsen. Szomszédok kigyönnek, bár én is úgyis ritkán vagyok itthon. Palott. Laci. Valamelyik majd hív, nincs szám. Hát majd Skype-on. Na, lefulladt. De bolond, mindjárt beleesik az árokba. Megint lefulladt. Jaj! Hülye, ez másodikba indult el. Ezt kapartatni akar. Más? De szörnyű. Vum! Így vált. Vum! Szörnyű. Tudom magadért. Mi kapartatni akartál? Mi? Kapartatni akartál? Nem, csak nem tudtad. A másodikból kapartatni. Milyen másodikban? Egyesben volt. Hát akkor miért fulladt le? Hát hol tudjam. Nem jó volt a kuplungolás. Laci, menj vele egy kört. Hagyjál már motorot. 200 000. Egy himvirág. Ilyen mellette, hogy néz ki. Mint hogy a térdéig. Tudod, vannak ezek a gyerekmatrok, tudod? Olyan. Olyan, mint a Így már mindjárt másabb. Ne rakd vissza ide. Ezt most ide kellett lerakni, vagy mi? Most ide.